Hitted volna, hogy Superman csúcsképességét is túl lehet szárnyalni? Eszedbe jutott már, hogy nem csak a távoli galaxisban élnek szuperhősök? Gondoltad volna, hogy akár a mi világunkban is összefuthatsz egy szuperegyeddel? Bemutatok most egy szupercsajt, aki csak az egyik példány a sok millióból kis hazánkban. De miért is lehet szükséged egy ilyen szupercsajra? Holnap reggel indulni kéne a melóba, de nincs tiszta pólód? Gyűrött az inged az esti bulira? Jó lenne valami meleg kaja, de a főzéssel hadilábon állsz? Akadályba ütköztél a szakdolgozati útvesztőben? Ráférne egy kis bütykölés a verdádra? A szupercsaj megtalálja a megoldást mindenre. Ha nem tudod, kihez fordulj, ha nagy gáz van, keresd bátran a szupercsajt, mert a hétköznapi hősök velünk élnek.